páni, milí hostia. Srdečne vás vítam v galérii Ulisa Martu na slávnostnom otvorení výstavy magisterky umenia Noémy Kolcsákovej-Szakálovej. Pekne vítam medzi nami. Kedves hölgyeim, tisztelt uraim, kedves vendégek! Üdvözlöm Önöket a Bartanyol galériában Kolcsákova-Szakál Noémi művészeti mestere kiállításának ünnepélyes megnyitóján, mint szeretettel köszöntök körünkben. Magisterka umenia Noémy Kolcsákova-Szakálová sa narodila 24. júna 1976 v Bratislave. Vyštudovala Vysokú školu výtvarných umení v Bratislave a ateliér odevného dizajnu. Na pôde tejto školy neskôr sama vyučovala a prednášala dejiny odievania a odevnú štilizáciu módnej kresby. Neskôr pôsobila aj ako stylistka a módna redaktorka. Prostredníctvom umeleckej tvorby sa v minulosti zúčastnila na rôznych výstavách od New Yorku, Washingtonu, cez Antibé, Viedeň, Prahu, Brno, Bratislavu, Budapešť, Peking po Pune v Indii. Maliarskej tvorbe venuje od roku 2008. Na jej obrazoch sú často imaginatívne bytosti a ikony. Jej tvorba je pestrofarebná a zmyselná. Maluje ilustratívne ako aj expresívne. Jej nadprirodzené bytosti nám zvádzajú štilizovanými tvarmi a štruktúrami. Autorka používa výrazné farby a línie v kompozíciách, ktoré sú pre jej tvorbu veľmi charakteristické a na prvý pohľad rozpoznateľné. V poslednom čase zaujíma mytológie a mytologické božstvá v rôznych kútoch sveta. Najviac ju zaujala havajská mytológia. Okrem maliarskej tvorby sa autorka venuje aj ilustrátorskej tvorbe. V minulosti ilustrovala knižky Čiča Jalajoša, Emy Tekeliovej, Mariky Studeničovej. Pre priaznivcov módy v roku 2015 vytvorila originálne úspešné obalovanky pod názvom Babská jazda, ktoré sa predávajú okrem Slovenska v Čechách aj v Poľsku. Medzi posledné významné prezentácie jej tvorby v zahraničí patria dve výstavy USA. Prvá sa uskutočnila v júni 2015 na pôde slovenskej ambasády vo Washingtone. Druhá nedávno skončila v Bohemian National Hall v New Yorku. Okrem týchto výstav sa na jar v roku 2016 svoju tvorbu autorka prezentovala spolu s rozsiahlou tvorbou svojej mamy Márie Sakál v rámci Žitnoostrovského múzea v Dunajskej Strede. Kolcsákova-Szakálová Noémi a művészetek mestere 1976. június 24-én született Pozsonyban. A Pozsonyi Képzőművészeti Főiskola divattervezési szakán végzett. Később ebben az iskolában maga is oktatta az öltözködés történelmét, és előadott a ruházat ábrázolásáról a modern képzőművészetben. Később stílus tanácsadóként és divat szerkesztőként is dolgozott. Művészeti alkotásai révén a múltban több kiállításon vett részt New Yorktól, Washingtontól, Antibén, Bécsen, Prágán, Brünön, Pozsonyon, Budapesten, Pekingen át az indiai Punéig. Festészettel 2008 óta foglalkozik. Alkotásai gyakran képzelbeli lények és ikonok szerepelnek. Alkotásai színesek és érzékiek. Szemléltetően kifejezően alkot. Markáns színeket és vonalakat használ, melyek munkáira nagyon jellegzetesek és az első pillantásra felismerhetők. Az utóbbi időben a mitológiával és a mitológiai istenekkel foglalkozik a világ különböző szegletéből. Legjobban a havai mitológia iránt érdeklődik. Festészet mellett illusztrációval is foglalkozik, eddigi munkái közé tartozik Csicsai Alajos, Emma Tekeliová, Marika Studeničová könyve. Divat kedvelőinek 2015-ben megalkotta sikeres kifestőjét, Női menet címmel, amely nem csak Szlovákiában és Csehországban, hanem Lengyelországban is hozzáférhető. Alkotásainak utolsó jelentősebb külföldi bemutatására az USA-ban került sor. Elsőre a 2015. júniusában a Washingtoni szlovák nagykövetségen került sor, másik nemrég fejeződve a New Yorki Bohemian National Hallban. Ezeken a kiállításokon kívül az év tavaszán édesanyja Szakál Mária sortétű alkotásaival közös kiállításon mutatkoztak be a Dunaszerdai Csallóközi Múzeumban.
Ďakujem vám za účasť. Týmto považujem výstavu za otvorenú. Prajem vám príjemný umelecký zážitok. Za účinkovanie ďakujem učiteľke základnej umeleckej szkoly Ferenca Liszta v Štúrove, Cucorovej. Köszönöm, hogy megnyitottak. Megtisztelték jelenlétükkel, közreműködött a Párkányi Liszt Ferenc Művészeti Alapiskola pedagógusa, Cucor Éva, akinek köszönöm a szép kiáltásán, szép zenével a palátását. Én is megköszönném. Elnézést, hogy szavába vágtam, de magának is, Bajtai úr, ugye a Bakta Gyula Galériának a közreműködését és mindent. Szeretném köszönteni önöket ezen a szép nyári napon, Párkányban, és extra köszönet jár az Andréskid Dodinak, az Andréskid Mónikának, ugye szintén közrejárnak a galéria kiállítás ügyében, és szép napot kívánok a képeimmel együtt. Ezennel a kiállítást megnyitottak, nyilvánítom, kellemes művészi élményt kívánok, és a művésznek gratulálok, hogy a kiállítás vagy köszönöm szépen!